Hát jó napot, jó napot! Dolgozzunk, csináljunk valami hasznosat, és foglaljatok helyet. Árpa is dolgozzon. Tehát gondolkodjunk el egy kicsit, ugye egy csomó mindentről beszéltünk itt már, meg a délelőtti előadásokban is, a Tudós Klubban, aki ott ült, sok érdekes dologról volt szó. Néha ellentmondásos dolgokat hallasz. Tehát nem ugyanazt mondja az egyik mester, mint a másik, mert itt nem dogmák vannak. Tehát az egyik így gondolja, a másik úgy gondolja, de közelítenek ezek a különféle tudások. És a fiatalok föllázadnak, megcsinálják, újra megcsinálják. És hogyha nem tudja megdönteni az alaptézist, akkor eláll az elképzelésétől, és visszatér a régihez, mert az még mindig működött. És így tovább. Tehát a kutatás az ilyen. Ha nem kutatunk, akkor nem jutunk sose a végére. Ugye itt volt az Indi Attila, aki szintén lélekkutatással foglalkozik, pedig UFO-kutató. Hogy a csodába kerül a csizma az asztalra? Hogy az UFO-k meg a lélek, hogy kerül össze? Az a lélek az a papok dolga, úgy gondolja valaki. Igen, az is. De a lélek a leghűségesebben őrzi meg azokat az eseményeket, amely események őt érték. Tehát hipnózisban ki lehet kérdezni a lélekből azokat az információkat, amit egyébként józanul, tehát ébren nem tud elmondani. De hipnózisban el tud mondani. És ez a lényeg az egészben, hogy a lélek mindent megőriz. Tehát meg tudom mutatni nektek, hogy csinálunk egy meditációt, és te fél éves korodban emlékszel mindenre. Fél éves korodra. Tehát most azt mondanám, hogy na és mit tudsz elmesélni a fél éves korodról? Hát nem túl sok dolgot fogsz elmesélni. Legfeljebb, amit édesanyád vagy apád elmondott neked, hogy te csináltad azt fél éves korodban. De te magad nem emlékszel már erre a korra, vagy nagyon ritkán. És akkor mindenki emlékszik. Tehát azt mondom, hogy visszamegyünk, fél éves vagy, visszamegyünk az időbe, fél évesnek fogod érezni magad, és lehet, hogy magad alap is azt, mit tudom én, annyira fél évesnek érzed magad, hogy azt is megengeded magadnak, hogy becsináljál. Igen, és ez nem valami gonosz dolog, hanem egyszerűen csak az időben te ott vagy. Ennyire működik ez az egész, hihetetlen. Nem gondolnád, hogy ez ennyire működik, de ennyire működik, és itt már kapcsolódik vastagon a lélekhez a dolog, tudniillik a lélekben megőrződik az is, ami le van benne tiltva. Tehát van egy olyan, hogy én egy parancsal le tudom tiltani, hogy te ne emlékezzél. Tehát mielőtt kihozlak téged a hipnózisból, azt mondom, hogy és te erre most, amit az elmúlt 1 órában vagy fél órában hallottál, láttál, ne emlékezzél. Visszajössz, olyan üres rég lesz a fejedben, hogy az csoda. Mert egyszerűen nem emlékezel azokra a dolgokra, amit akkor te csináltál vagy mondtál. Ha azt mondod, hogy emlékezzél, akkor viszont emlékezni fogsz rá. És vissza tudod ébren is idézni. Tehát a lelked megőrzi, de nem csak ezt az életedet és ez az izgalmas, hanem az előzőket is. És teljesen mindegy, hogy te mit hittél eddig, az tök mindegy, semmi köze hozzá, mert lehet, hogy neked azt tanították, hogy egyszer élünk, és az összes többi, aki más gondol, az mind eretnek, meg hülye, meg mit tudom én, mit gondolsz erről, teljesen mindegy, emlékszel az előző életedre, vissza lehet oda vinni. Igen, a pszichológia elkezdett ezzel foglalkozni, már a német pszichológia, de hát arra kell gondolni, hogy nagyon erősen próbáltak valahogy a vallási dogmákhoz orientálódni. Tehát ezt is tudni kell. Tehát, hogyha a pap azt mondta, hogy nincs lélekvándorlás, akkor nagyon próbált a pszichológus is, aki hívő is volt egyúttal, nagyon próbált oda orientálódni. De akinél ilyen nincsen, ott egyértelműen lehet látni, hogy az előző életek ott vannak benne, abban is, a papban is, aki nem azt mondja, hogy nincs, abban is ott van az előző életek, és ebben gyakorlatilag a Földnek a túlnyomó része hit. Tehát ma azt mondják, hogy kb. 1 milliárd keresztény él a Földön, de hát ez csak a Föld lakosságának az 1/6. A többi meg mind hisz a lélekvándorlásban. Értitek a dolgot? Tehát akkor ez mind hülye, vagy mind eretnek, vagy mind buta? Nem.
Miért hisznek ezek ebben? A nagy többség hisz, így is mondhatnám, mert parlamentileg már vastagon a többség hisz benne. Akkor, és az a nagyon érdekes, hogy a kereszténység eredeti tanai között ott is van. Meg is lehet találni ugyanúgy. Tehát ha megnézed a Bibliában, még 40 helyen ott felejtették ennek a nyomait. Hogy, mit tudom én, Jézus kérdezik, azt mondja, hogy Illés proféta lelkére ismerhetünk Jánosba. És akkor a szöveg így próbálja ezt magyarázni, és akkor ő Illés, és erre azt mondja, hogy nem. Na most akkor ebből mire következsz? Ez természetesen arra, hogy nincs lélekvándorlás. Ugye, mert azt mondta rá, hogy nem. Nem. Ő János. Ő benne az a lélek van, aki az Illésben is volt. Ezt mondja ez a mondat, és nem az, hogy nincs lélekvándorlás. Ez még a most itt használatos Bibliában is megvan ez a szöveg, tehát, hogy a reinkarnációval kapcsolatban, és én azt szoktam erre mondani, hogy az Isten nem papír zsebkendőket szokott gyártani. Szóval nem ilyen egyszer használatos, jó, belefújjuk az orrunkat, aztán kész, eldobjuk. Hanem tartósabbat szokott gyártani, és ezek a tartósabbak, ez azt jelenti, hogy hát ez akár 5000 életre is elműködik ez a lélek. Szóval nem egy ilyen kis egyéletes kis papír zsebkendő, hanem annál sokkal hasznosabb és jobb. Halhatatlan is, és ez jó hír. De egyébként, hogyha más nem mondja, akár mindenki várja hogy a Jézusnak a visszatértét, a megváltó visszatértét a keresztények várják. És az nem reinkarnáció. Most mindegy, hogy az Isten szintjén vagy nem, de hát akkor az is reinkarnáció. Visszajött, akkor az reinkarnáció. Akkor nem tud visszajönni. Hát hogy jön vissza? Tehát ez az érdekes. Azt az örömhírt is tudom nektek mondani, hogy él, és már 11 éves is elmúlt. Tehát él, itt van, és magyar szülei vannak. Tehát ez is egy érdekes történet. Tehát a lélekkel kapcsolatban. Tehát a lélek egy hatalmas adatbázist, egy hatalmas tudásmennyiséget képes magába megőrizni, és mindent megőriz. Tehát az, amit te hiszel, hogy te elfelejtetted, ez nincs. A tudat felettidben elfelejtetted, de a tudat alattiban minden ott van. Minden ott van. Tehát, mit tudom én, a mama így a karján vitt még téged, így vitt a karján büszkén, és akkor mit tudom, telefonált a nagynénikének még a tárcsás telefonon, és te meg tudod mondani a hívószámot. Te arra gondoltam, most, ha lelőnek azt honnan tudnám én már, meg tudod mondani. Visszaviszlek arra az időre, a telefonfülkébe visszaviszlek, és te így fogod mondani a számokat, és hogyha visszanyomozunk régi telefonkönyvekből, mert biztos megvan még, visszanyomozunk, hát nem az lesz a nagynénédnek a telefonszáma, az lesz biztos, 100%-ig. Tehát olyan dolgokra emlékszel, amire azt gondolod, hogy na hát én erre aztán már nem emlékszem. Mindenre emlékszel. Egy nagyon érdekes, eklatáns példája volt, valakit elcsapott az autó itt az Alföldön, és bevittek hozzá a kórházba. Elcsapott az autó, semmit nem tudtak róla, kicsapta el, bringával ment, kicsit gyéren volt kivilágítva, volt rajta lámpa, de ilyen sáros volt, meg szóval nem nagyon látszott, ilyen silány volt a világítás a bringáján, meg az autós is vadult, és elcsapta a biciklistát, ott hagyta, cserbe hagyta, órákig az árokba feküdt, amikor egyszer valaki észrevette, megmentették, mentő elvitte, stb. Életben maradt. És a cserbe hagyógázolót kerestük. Tudod, milyen érdekes volt? Az volt az érdekes, hogy levittem hipnózisba, és egyből visszavittem arra az időre, amikor a baleset történt. És akkor azt mondtam, amikor repült a levegőben már, tehát mint egy lassított felvételem, amikor meglökte az autó hátulról, mondom, most állj, most megáll az idő, és most nézz hátra. Tehát lebegett a levegőben, megállt neki az idő. Meg lehet állítani az időt a lélekbe, mondom, most nézz hátra. Hátra nézett. Mondom, olvasd le a rendszámot. Milyen autó? Meg tudtam mondani, hogy hívják a vezetőt? És itt borsozik az ember, hát meg tudta mondani, hogy hívják a vezetőt. Tehát kivezeti az autót. Név szerint.
meg tudta mondani a címét, a rendszámát, az automárkáját és mindent. Kimentek a rendőrök, ott volt az autón a sérülés, ott volt rajta a bicikli nyoma, elkapták a palit, ez egy férfi volt, aki ott hagyta, tehát elkapták. Egészen hihetetlen. Tehát arra gondolom, hogy a csodában, hát nem lehet. Honnan tudná, hát elájult, hát fejbevágták, hát nem. Akkor tudja. Tehát ott lebeg a térben, megállítom, és a lelki, az asztralis testét vissza tudja fordítani, és az mindent tud. De az az érdekes, hogy ez nem csak neki van, hanem neked is van, meg neked, mindenkinek van. Tehát sokkal több érzéked működik, mint amiről tudsz. Ez meg jó hír, hát ha okosabb vagy, mint amilyen hülyének hiszed magad, az jó hír. Hát tehát több érzéked működik. Ez az őrület, hogy több érzéket. Tehát olyan érzékeid is működnek, amiről te nem is tudsz. Tehát se az orvostudomány nem tud róla, meg senki nem tud, de mégis működik. És ez megint egy nagyon izgalmas kérdés. Tehát a lélekben, ugye, hogy van jelen az információ? A lélek egy porszemnyik is valami. Mindenféle elképzelések vannak ezzel kapcsolatban, de a lélek az lényegében egy porszemnyik is valami. De ebben a szabad szemmel már éppen látható porszem. Tehát, hogy akinek éles a szeme, az ilyen fénysugárba belerepül, például amilyen a padláson szokott lenni, biztos láttatok, hogy besütött így a cserepek között a fénysugár, és akkor abba a por úgy ment, az biztos mindegyikötök látta már, és ha olyanba belemegy egy lélek, akkor azt rögtön megismered, mert színes porszem. Az emberi lelkek színesek, az állati lelkek nem. Az emberi lelkek színesek, és a színes emberi lélek még arról is megismerszik, hogy ha szólsz neki, persze rendesen szólsz neki, hiszen ő egy ember, nem nagy arcoskodsz, nagy képüsködsz vele, hanem megkéred, hogy megállnál egy pillanatra, megkérnélek, hogy állj meg, szóval rendesen megkéred. Nem feltétlenül, mert 12 lélekcsoport van, és a 12 lélekcsoportból nem véletlenül van ez a 12 apostol, ezek nem véletlenek, azok a vezetői. Az a 12 lélekcsoport, az különböző színű. Van, amelyik szemmel, nem is tudok olyan színt mondani, mert olyan ultraibolya például. Tehát szemmel nem is látom azt a színt. Szemmel nem látszik. Olyan szín szemmel nincs. De ez a 12 féle lélekcsoport, mindegyikben meg kell születned egyszer. Ez a vizsgasorozat. Ez az iskola. Tehát mindegyikben egyszer meg kell születned, és ezért minden lélekcsoport, ugye megnézed az asztrológiai jegyeket, amit babonának hisznek sokan, de ez nem babona, hanem abban le van írva az alaptulajdonsága annak a lélekcsoportnak, és ha valaki azt gondolja, hogy én bakba születtem, és az egy rossz lélekcsoport, az buta. Minden lélekcsoportnak azonos mennyiségű jó és rossz tulajdonsága van. Minden lélekcsoportnak. Tehát nincs olyan, hogy rossz lélekcsoport. A skorpió ilyen, meg a izé, meg olyan, meg nem. Minden lélekcsoport jó és rossz egyformán. Ha a jó tulajdonságai dominálnak, akkor nagyon jó is lehet egy olyan, akármilyen lélekcsoportban született ember, és ez a lényeg, hogy mindegyiket végig kell élned, és ekközben lehetőleg nem kell egyszer sem megbuknod. A megbukások azok, hogy elét tesznek egy pisztolyt, hogy lőssze. Föl is bosszantanak. És elét tesznek egy stukkert, hogy lelövöd-e azt a valakit, amikor jó föl vagy bosszantva. Anyázik rád, mit tudom, és te jó föl vagy bosszantva, hogy lelövöd-e. Vagy egy kést, hogy leszúrod-e. Ha nem teszed meg, akkor átmentél a vizsgán. Ha megteszed, akkor ismétlés a tudás anyja, és kezded előről. Tehát ez a lényeg, és az 5430 élet az arra van, ez nem bináris sokszoros, mert egyébként az időben ez gyakori a bináris sokszoros, tehát a kettes számrendszernek
a számai jelennek meg az idő szerkezettel kapcsolatban, tehát ilyen 1, 2, 4, 8, 16, 32, tehát mind duplázódik, nem nehéz ez. Tehát mondjuk a 2 tudod duplázni, gondolom, egyikőtök sem annyira bonyolultnak érzi ezt, hogy 2, 4, 6, 8, nem, 2, 4, 8, 12, más számrendszert is bekevertem, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, most már bejöttem a 2-es számrendszerbe, tehát ezek a 2-es számrendszerbeli helyértékek. Ugye a 10-es számrendszerbeli helyértékek az 1-es, 10-es, 100-as, 1000-es, 10.000-es, 100.000-es, így vannak a helyértékek, a 2-es számrendszerben meg ahogy elmondtam, tehát duplázódó valami. A számítógépek 2-es számrendszerben számolnak. Miért? Miért számolnak? Miért, Magdi? 2 variáció, de miért számolnak abba? Amikor az első számítógépeket megcsináltak, akkor ilyen reléket használtak még benne, nem ilyen integrált áramköröket, meg ilyen mikroprocesszorokat, hanem még relékkel működtek. A relé mit tud? Hát 2 állapota van, meg van húzva, vagy nincs meghúzva. Elektroncsövekkel később. Az is mit tud? Vezet, nem vezet. Ezt a 2 tudja. Ugye, ki van nyitva egy elektroncső, vagy nincs kinyitva egy elektroncső, ezzel egyszerű számolni. Igen, csak ugye van mondjuk egy 10-est le akarok írni. Ahhoz ugye 1, 2, 4, 8-ast kell használni, mert 8 meg 2 az 10, akkor tudok leírni egy 10-est, ha legalább 4 helyértéken van. Csak itt keletkezik egy baj. Mennyit tudok én ezzel leírni? Nem 10-et, egyébként csak annyira használom, hanem 16-ot. Ugye, mert 1, meg 2, meg 4, meg 8, az 15, meg a 0, az a 16. Tehát ennyit tudok vele leírni. Aha, tehát akkor a 10 és a 16 közötti részt egyszerűen kidobtam az ablakon. Mert azt nem használom, hát csak 10-ig számolok vele, hiába tudna 16-ig számolni ez a vacak, akkor is csak 10-ig számolok vele. Akkor ott, ha van, mit tudom én, 1 millió adat rekeszem, egy 1 millió 600 000 rekeszem van, de csak 1 milliót használok föl, a 600 000-et meg kidobom, mert én csak 10-es számrendszerbe görcsölök. Tehát ez egy butaság, akkor ezért inkább használjuk ki teljesen, aztán majd a végeredményt odafordítjuk 10-es számrendszerbe, az már nem egy nagy duranás. A legvégén a végeredményt, mert az ember a 10-es számrendszerben jobban tud gondolkodni. Én még olyan perverz informatikussal nem találkoztam, aki a középbe 2-es számrendszerben számolta volna a szalonnát, meg a kenyeret. Olyan aztán nincs. Komolyan. Tehát én lehúztam 20 évet a számítás technikába is, a 2-es számrendszerben is otthonos vagyok, de amit aztán most be is mutattam nagyon jól. A lényeg az, hogy a 2-es számrendszerben nem tud gondolkodni senki. Az valahogy nem, az embertől idegen. Viszont maga az idő szerkezete, pontosan azért, mert mindig ketté tud válni, amiről már beszéltünk meg már, amiről voltak itt képek a kettéágazásról, az a lényeg, hogy ez a ketté szakadásos rendszerben ugye a 2-es számrendszer, tehát ketté válik, ez is ketté válik, ez is ketté válik, az pont 2-es számrendszer, tehát az időben ez gyakori. Aztán amikor már később bonyolultabbá válik az időszerkezete, akkor már változik ez, és úgy ránézek ezekre a szép hangszerekre, szép és roppant drága hangszerekre, azért van körbekerítve a spárgával a dolog, hogy a gyerekek nehogy letámadják úgy elsőre, mert hogy ezek roppant drága hangszerek, és ha föltalálja dönteni, a szülei nem fogják megfizetni a 2-3 milliót. Biztos, hogy nem. Sírva elmenekülnek, vagy mit tudom én, mit csinálnak, de hogy nem fogják megfizetni, az biztos. Tehát azért vigyázni kell rá. Ezek kényes és nagyon, nagyon szép hangszerek, fog a művésznő nekünk játszani rajta, bízom benne, hogy ha már ide tette, akkor valami nagyon szépet játszik majd rajta nekünk. És az a lényeg, hogy ebben is benne van az időszerkezete, ám hogyha elkezdesz figyelni. Mert hogy ugye maguk a hangskálák, tehát maguk a zenei hangok is a teremtéssel vannak összefüggésben.
De olyan mélységig, hogy el sem hinnéd. Mert arra gondolsz, hogy mit a csillagászatban a zenének, hát ott már semmi. A csillagászat az más. Nem. A csillagászat is tele van zenével. Tehát maguk a bolygók is zenei hangokkal feleltethetők meg, a keringési pályájuk zenei hangokkal feleltethetők meg, és így tovább. Tehát a zenébe találod majd meg hozzá a megfelelő megoldásokat. És ez már jelen van. De ugyanakkor a lelked is nagyon-nagyon komoly kapcsolatban van a zenével. Tehát akkor, amikor megszólal egy igazi hangszer, az más, mint amikor egy CD szól, vagy egy rádió. Nagyon más. Tehát az, hogy itt nem csak ezt a hárfát, nem csak egy CD-ről hallgatjuk itt ezt a kellemes zenét, hanem fizikailag is, nagyon nagy eltérés van. Vajon miért? Az eredeti rezgés az nagyon más, mint egy MP3-ba tömörített zene, ami nagyon hasonlít az igazira, de az sosem lesz ugyanaz. Soha a büdös életben. Az élő zene, az soha nem lesz automata zene. Mert az élő zenében benne van a művész lelke is. Tehát akkor, amikor én megpendítek egy hárfát, akkor én ezekbe a húrokba az én kezem által beleviszem a saját személyiségem rezgését. Én is keltek egy zengést magamtól. Ez nem hallható, tehát nem hallod állandóan, hogy én zengenék, ha csak nincs harmadik füled, mert akkor hallod. Tehát akkor, amikor nyitva van a harmadik szemed, ami több érzék, mint gondolod, tehát az nem csak szem, nem az, hogy nyílik egy szem a homlok a közepén, és akkor ott kinéz valami lukon, miket képzelnek. Nem arról szól ez a történet, hanem sokkal mélyebb dologról van szó, de akkor, amikor én mindegy milyen hangszerrel, hogyha megfogom, fizikailag fogom a hegedűt, az különösen egy lélekhangszer, vagy a hárfát, az is egy lélekhangszer, lélek rezgéseket keltek vele. Akkor belül szólal meg. Majd figyeljétek meg magatokon, engedd el magad, engedd be a zenét majd magadba, és akkor érzed azt, hogy hát úgy szoktam én ezt nagyon vulgárisan mondani, hogy amikor elzsibad a segged luka, akkor jó hatott a zene, vagy a valami, a vers. Biztos ismeritek ezt az érzést festményre, versre, akár slágerre is. Ismeritek biztos az érzést, akkor futkároz a hátadon a hideg, na az talált, az nagyon jó. A többi az gyenge. Az ilyen rossz dobgép, vagy egy rossz, nem érzed magadban azt az érzést. Amikor megérzed ezt a kegyelmi érzést, ezt a futkároz a hátadon a hideg fölle a kundalinin, na akkor eltalálták. Akkor az a zene, az biztos, hogy világsláger lesz, az a zene, az biztos, hogy hatni fog. Én elsőre hallok egy zenét, és mondjuk ez a bemutatója, hallok egy zenét, és azt mondom, hogy na, ebből nagy sláger lesz. És az abból mindig az lesz. Mert amikor megérzem ezt az érzést, akkor ez már egyértelműen megmutatja nekem, hogy igen, ez a zene megszólalt. Belül mélyen szól. Ez jó, ez a zene jó. Vagy ez a vers jó. A versnél is érzed ugyanezt, egy kegyelmi érzést. Akkor úgy megborzongsz tőle. Tehát akkor jó egy vers. Akkor van jól elmondva. És nem kell hozzá olyan baromi nagy pátosz, mint amit, mit tudom én, még Blahalúza mondott el. Blahalúza még ilyen nagy pátosszal mondtak a színésznők verset. De még mondjuk még 50 évvel, 60 évvel ezelőtt is még ilyen nagy pátosszal szavaltak a színészek. Tehát biztos hallottatok ilyet. De újabban már nem így szavalnak verset, és az nem jelenti, hogy ez rosszabb lenne. Tehát más lett a dolog. Nincs benne annyi pátosz, és mégis sokkal jobb. Már némelyik. Tehát az a művészember, aki tényleg el tud mondani egy verset jól, attól mindenkinek megborzong a háta. Az jól van elmondva. És ezért ez az érzés az, ami az embert megtisztítja. Ez az érzés, amitől a művészet az embert fölemeli. A legegyszerűbb ember. Tehát olyan nincsen, hogy nekem nem adatott meg nekem nem. Ez egy marhaság, ezzel csak menekülnek a bunkók. Nem igaz. Nem igaz, hogy rádióban nem hallottam, nem igaz, hogy
Ez már rég nem igaz, hogy én nem járhattam zenakadémiára. Hát dehogy nem. Nem tanulhattam meg. Mindig ez a kifogás, amikor valaki lusta volt, hogy nekem az nem, én azért nem tanulhattam nyelveket, mert az apám. Mondom, hány éves vagy te? 50. És akkor most jössz ezzel a hülye dumával, hát figyelj, bemész az első könyvtárba, fölkapsz egy hangcd-t, vagy egy hangkazettát, és megtanulod a nyelvet, 2 év alatt tudsz angolul. Nekem ne mondd ezt a hülyeséget. Hát bemegy, azt majdnem, hogy ingyen mindent elér. Azért nehogy már 2 korsós sörára ne teljen már neki. Hát ezt én nem hiszem el. Nem hiszem el, mert az egy ebédjének az árából, vagy 2 ebédjének az árából meg tudja venni. Akkor nem igaz ez, hogy amit mond. Mert emberek mindig kifelé mutogatnak, és ez nagyon mélyen pszichológia, kifelé mutogatnak, hogy az összes hibájuk nem tőlük ered, hanem őtőle, meg őtőle, az apámtól, az anyámtól, a mit tudom én kitől, mindenkitől, tőlem aztán egy hiba nem ered. Én hibátlan vagyok, csak azért nem tudtam angolul megtanulni, mert. És akkor tudod, ismered ezeket a dumákat, mert nincs nyelvérzékem, nincs zenei fülem, nincs minden. Szóval megcsinálják az ideológiákat hozzá, hogy ők miért nem. A magyarul meg tud beszélni. A magyar egy sokkal nehezebb nyelv, mint az angol. Sokkal nehezebb. Össze nem lehet hasonlítani. 2-szer nehezebb, 3-szor nehezebb. Nézd meg, egy angol hogy tanul meg magyarul, és egy magyar hogy tanul meg angolul. Mert én nagyon sok olyan magyart hallottam már angolul beszélni, aki anyanyelvi szinten jól tudott angolul beszélni, de olyan angolt, aki anyanyelvi szinten jól beszélt volna magyarul, olyat még csak 1-2 hallottam. Négert hallottam anyanyelvű szinten magyarul beszélni. Hát tündér volt, Prágába felszálltunk a vonatra, elirányított minket egy ilyen csendőr volt valamikor, és kimenekült, már kint volt, mit tudom én, évtizedek óta kint volt Prágába hordár. És kimenekült, mit tudom, hogy ne vonják őt felelősségre, elmenekült Prágába. És ott volt hordár is. De utálta a négereket, a zsidókat, meg a micsoda. Hát felszállunk a vonatra, hát nem 2 néger pali ül ott, de még már csak azoknál volt hely. De mi leültünk ott, mondtuk, kérdeztem tőle angolul, hogy van szabad hely, és akkor mondta, hogy igen, van, és akkor leültünk, és akkor elkezdtünk egymás között magyarul beszélni, és erre megszólal a néger magyarul, teljesen anyanyelvi tisztasággal megszólal magyarul. Én is meglepődtem, és akkor hát itt tanult az orvosi egyetemen, ez egy orvos volt, aki itt tanult az orvosi egyetemen, és olyan törzsön született ő Afrikába, ahol ugyanazokat a hangzókat használták az ő nyelvükbe, mint a magyarba. Ezért úgy meg tudott magyarul tanulni, hogy egy pici akcentusa sem volt. De pici se. Az annyira úgy beszélt magyarul, hogy hibátlan. Ilyen, nagyon aranyos volt, mert az öreg elirányított minket, hallottam a bemondást németül, nem is arról a vágányról megy a vonatunk, mint ahonnan az öreg magyar hordár magyarázta. Mondom, tépjünk át gyorsan, mert elmegy a vonat. Át is mentünk, el is értünk, na ott volt a néger gyerek, leültünk. Aztán kint álltunk az ajtóban a indulásra várva, már csak egy pár perc volt, és beszélgetek ott az öreg hordárral még, ott ült a kocsiján, és akkor jön mögöttem a néger, és azt mondja, hogy ez is az anyjában marad szénnég. Mondom, te papa, hát ez egy 8. kerületi gyerek, hát ne viccelj már, papa, hát. Persze, 8. De jó, papa, 8. kerületi, mondta a néger, teljesen tiszta magyarsággal dumált az öreg. Láttam, hogy filmszakadása volt, már ment ki a vonat, az öregnek még mindig filmszakadása volt, mert egy néger nem beszélt ilyen tisztán magyarul, de ez olyan tisztán beszélt magyarul, hogy az valami elképesztő, és az öreg teljesen maga alatt volt ott, láttam, hogy már ment ki a vonat, sápadt az öreg, nem lehet. Az nem lehet. Mert benne az volt, ugye, hogy a négerek nem tudnak magyarul. De ez a néger speciál olyan jól tudott, hogy aranyos volt, hogy megkanalazta az öreg, hogy ez magyar. És én mondom, nem tudtál a magyar négerekről? Jaj, papa, ne viccelj! Jaj! Mondta, a 8. kerület tele van négereket, te komolyan, papa, és ez aranyos volt, úgyhogy mi jól mulattunk, az biztos, és hát az a lényeg, hogy aztán nagyon aranyosan beszélgettünk vele Dresdáig, de az a fontos, hogy ez egy nagyon fontos dolog, hogy ezt a nyelvet nagyon nehéz megtanulni, tehát a kifogásokat keresi, de higgyétek el, hogyha egy gyereknek az angoloknál születtél volna meg, vagy ott nevelkedtél volna, akkor anyanyelvi szinten beszélnél angolul.
Ha a kínaiaknál, akkor meg anyanyelvi szinten beszélnék kínaiul. Miért érdekes ez, amit mondok? Mert hogy a gyerek többet tud, mint a felnőtt. Ez azért érdekes. Ez egy fordított logika, figyelj egy picit. Megszületik egy gyerek, az összes lehetőség benne van, még benne van az összes hangzó. Benne van az összes lehetőség, egy teljességgel születik le. És mi azt hiszük, hogy megtanítjuk, pedig szűkítjük az anyanyelvére. Mert nem úgy kell azt mondani alapon, kijavítjuk az összes hangzóit, és leszűkítjük arra a hangzórendszerre, amit anyanyelvünkön használunk. Mert több hangzó van, a magyarban nagyon sok van, de mert mondjuk arra gondolsz, hogy hát az angolban csak 7 magahangzó van, mert tényleg úgy néz ki, mondjuk egy angol billentyűzetet nézve 7 magahangzót látsz rajta, és milyen érdekes, ha megnézed az angol szótár elejét, mondjuk a nagy országfélének megnézed az elejét, ez a nagy vastag angol szótárnak az elejét, akkor mit találsz benne? 14 magahangzó van, ugyanúgy, mint a magyarban. 14. Leírva csak 7 van, de fizikailag 14-et használ, ettől kezdve rendhagyó és nehezebb megtanulni, de a magyar sem könnyű, hiszen te nem azt mondod, hogy vasgolyó, hanem azt mondod, hogy vasgolyó zsével. Olyan zsét mondasz, hogy csak úgy csörög, vasgolyó. Vedd észre. De egy csomó ilyen van a magyarban, amit megint csak meg kell tanulni egy külföldinek, mert különben kicsit furcsán beszél, és ezzel rögtön megbukik, hogy ő nem magyar. Hiába tanult, ha csak nem magyar anyanyelvi tanártól tanul. Az is nagyon lényeges, hogy angol anyanyelvi tanártól, német anyanyelvi tanártól sokkal jobb tanulni, mint aki megtanult. Mert az tényleg anyanyelvi szinten ejti ki a szavakat. Pici eltérés van, de hát olyan, mint az orosz tanáromtól tanultam én oroszul, de Moszkvában piszokul nem értették, hogy mit mondok. Ja, és akkor nagy fülekkel figyeltem azt, hogy mondják ezt az oroszok, és akkor próbáltam azt utánozni, akkor rögtön megértették. Vagyis, hogy a pici nüanszokon is múlik. Mindig arról tudod egy idegen országban, hogy elég jól beszélsz már azon a nyelven, hogy a gyerekek értenek. Tehát a gyerek odajön hozzád, és magyaráz neked valamit. Mondjuk egy olasz gyerek, és akkor olaszul válaszolsz neki valamit, és akkor a gyerek érti, és nagyon elkezd neked mesélni, és mit tudom én, akkor értette, hogy mit beszélsz. Ha a gyerek nem érti, látod, hogy értetlenül néz rád, akkor nem jól mondod. Szóval ezekkel nagyon érdekes módon kaptam visszajelzéseket különböző nyelvekre, hogy már értik, amit mondok azon a nyelven, vagy pedig még nem igazán jól mondom, mert ha a gyerek nem érti, akkor még nem. A turistákkal foglalkozó boltosok, meg egyébek, azok megértik. Hát mit tudom én, ki van írva Kaléban, mondjuk ki van írva, hogy itt még azt a franciát is megértik, amit ön az iskolában tanult. Szóval ez is egy ilyen, hogy hát amit az iskolában tanítanak, az nem mindig az, ami az igazi, és gyakorolni kell még egy kicsit. Mondjuk felszálltam az oroszoknál a vonatra, akkor néhány mondat erejéig tudtam oroszul beszélni, nagyon oda kellett figyelni, hogy úgy beszéljek oroszul, hogy ne vegyék észre, hogy nem vagyok orosz. És néhány mondat erejéig tudtam úgy csinálni. Tehát nagyon szükszavú voltam, akkor nem vették észre, hogy nem vagyok orosz. Ha már beszélni kellett, akkor persze észrevették. De csak hogyha ilyen nagyon több mondatokban beszéltem, akkor nem vették észre, akkor bevették, hogy én orosz vagyok. Hát mert nem volt útlevelem Moszkvába, mert oda akkor még az kellett, és akkor nem volt, de én el akartam menni Moszkvába, el is mentem, felszálltam a vonatra, kifizettem a 16 rubel helyett 30-at a gyezsurnájának, az egy ilyen szobaasszonyszerű valami a vonaton, minden egyes vagonhoz tartozik egy ilyen spiné, aki ottan az ágyméműt osztja, meg a teját főzi, meg felügyeli a útleveleket, nézegeti, meg a mit tudom én miket, ezt csinálja, és akkor hát ameddig el nem indult a vonat, nem volt szabad kiderülnie, hogy én nem vagyok orosz, és akkor nem is volt probléma vele, aztán utána meg adtam neki 30 rubelt, és akkor mondtuk neki, hogy így néz ki az én vonatjegyem. Ilyen furcsa vonatjegyem van, ilyen 30 rubelnek néz ki. Rögtön, hát egyébként csak 16 volt a rendes vonatjegy, a hálókocsira, és hát ugye
hát 30 rubel a duplája volt majdnem, hát mindjárt lett nekem helyem, rögtön szorítottak nekem helyet, szóval nem volt probléma Moszkváig. Csak amikor megérkeztem, akkor probléma volt, mert Kijevben plusz 10 fok volt, Moszkvában mínusz 10 fok volt, de iszonyatos szélvihar, és hát amikor leszálltam, akkor külön érzésem volt, mint most egy ilyen hideg vízes medencébe így mennék bele, szóval elképesztő hideg volt. Vonaton 35 fok melegre fűtötték, kiszálltam a vonatból, és iszonyatos mínusz 10 fokban, de 40 fokkal hirtelen hidegebb lehet, és ilyen kis átmeneti kabátban voltam, úgyhogy hirtelen azt hittem, hogy rögtön megfagyok. Ugye Moszkvában az első nap olyan hideg volt, hogy egyik boltról a másikra tudtunk csak menni. De nem csak én, hanem mindenki, még a moszkvaiak is. Nagyon durva volt. Durva volt, hát mindegy. A dolgomat elvégeztem, amiért mentem. Jöttem haza, és mondtam a feleségemnek, hogy na, az oroszok be fogják tiltani a kommunista pártot. De ennek tudod, mennyi esélye volt? Számolhatsz nullával körülbelül. Igen, annyi esélye volt, hogy ezt emberfia el nem hitte volna, és betiltották. Tehát lehet csinálni okos és szép varázslatot, igen, működik. Hová kell tenni a varázslatot? A Kremlnek a főbejáratába. Igen, oda kell, mert ahányan oda bemennek, és mind ilyen kocsival mennek befelé a káderek, meg jönnek ki, ahányan oda bemennek, az mind megkapta azt a ekkora hülyeséget, mint ez a kommunizmus, ezt nem érdemes folytatni című, ezt a mondatot megkapta az agyába, befele, kifele, a gumáruházban is volt ilyen, úgyhogy Moszkvát is szépen átírtam. A gumáruházban legalább évente egyszer-kétszer valaki megfordul a moszkvaiak közül, hát azért ez egy nagy 10 milliós, 20 milliós város most már, nem is tudom mennyien vannak most, de a lényeg, hogy a gumáruházban is mindig megfordulnak, és hasonlít a vásárcsarnokhoz, ugyanazt tervezte, ez Eiffel. Igen. És hát az egész Vöröstér meg egy ilyen kis csutak, csak a nagy látószögű objektívekben nézett ki nagynak, mert ha ott vagy a helyszínen, ez a kis fika, ez a Vöröstér. Krasznaja Plosagy, ez. Na hát, mert olyan nagyobbnak vártad a fizikai valóságban, de nem olyan nagy az. És tehát a lényeg, hogy amiért mentem, az megtörtént, már másnap jöttem, csak 2 napig voltam, aztán jöttem is vissza, mert minek maradjak én ott. Vizsgázni ment a tolmácsunk, aki oda járt egyetemre, vizsgázni ment, a kandidátusját védte ott, és akkor elmentem vele Moszkvába, meg csak úgy kíváncsiságból is, mert most már megy Moszkva, én is megyek. És akkor el is mentünk, és az volt az érdekes, hogy néztem, vasárnap volt, november 7-e volt, és néztem a Brezsnyevet a televízióba, ott Moszkvában, mondom, ez már nem ér 2 napig. Így ránéztem, nem ér 2 napig. Várjál, kiderült, amikor Kijevbe értünk, hogy meghalt a Brezsnyev. Mondom, ez tényleg nem ért 2 napig. Valóban megfázott a nagyon hideg november 7-én, amit mondtam, hogy nagyon hideg volt, nagyon rohadt idő volt, megfázott, azt meg is halt. De még aznap este meghalt. De az volt az érdekes, hogy jöttem elfele a vonattal, a kijevi pályaudvarról eljött a vonatunk, 5 perccel utána lezárták Moszkvát, se repülőtér, se vasút, se semmi, mert ha meghal az oroszoknál az elnök, akkor mindent lezárnak, és kivizsgálják, hogy miben halt meg. Tehát, hogy a gyilkos ne tudjon elmenekülni, mindent lezárnak, minden közlekedést, kész. És akkor, amikor ezt megállapították, kinyomozták, hogy tényleg miben halt meg, nem megmérgezték, akkor ez megvan, lezárva, akkor újra fölnyitják. De még éppen az egy vonat még kiment, a következő vonat már nem ment ki a pályaudvarról, úgyhogy ez így el volt rendezve, hát most mit mondjak. Működött. És az a fontos tehát, hogy egyfajta hangformájában van bennünk az információ. Hanghoz hasonló. Nagyon-nagyon magas hangra kell gondolni. Még az ultrahang is rossz kifejezés rá, tehát ez valami, nem tudom, milyen szuper ultrahang. Tehát valami iszonyatos magas hangok formájában van bennünk eltárolva az információ, és rengeteg információ fér. Ez egy hologram, egy hanghologram van a lélekben. Jobbat nem tudok mondani. De egy olyan hanghologram, amiben 5400 életnyi iszonyatos sok mennyiségű információ, tehát látott, hallott, tapintott, stb. Mindenféle információk, az mind benne van.
Sőt, még az is, amiről ugye említést tettem az előbb az autóbalesettel kapcsolatban, hogy azok az érzékek is benne vannak, vagyis, hogy mind a 12 érzékünk benne van. Milyen érdekes, hogy 12 érzékünk van. Mi 5-ről tanultunk, most már a hatodikról lehet itt-ott hallani, de hát az érzékeknek a felderítése még meglehetősen zavaros. Tehát most, hogy nagyon jó műszerek vannak már, meg nagyon jó lehetőségek vannak már a kutatók számára, így már egy kicsit kezdünk belekóstolni, hogy működik a szemünk, hogy működik a fülünk, a szaglásunk. Tehát az orról semmit nem tudtunk sokáig, de tényleg semmit. Tehát, hogy a fenébe tudunk ilyen sokféle illatot, szagot megkülönböztetni, a kutyáról ne is beszéljünk, ugye, hogy az még sokkal érzékenyebben tud szimatolni, és persze ez nem csak a kutyánál van itt, csak aztán ez az érzékünk visszafejlődik. Tehát az agresszív szagokkal már sok érzékünk csökken. Az olyan, mint az agresszív hangokkal a hallásod romlik le, az agresszív szagokkal meg a szaglásod romlik le. Például a dohányosoknak sokkal rosszabb a szaglása. És csak a nagyon büdös a büdös neki, és hát hogy azért, mert a szaglása védekezik a büdös bagószag ellen. Na most a büdös bagószagot, hogy leküzdje, ezt a szagot kiiktatja az érzékek közül, hogy ne érezze meg, különben neki is büdös lenne. A környezetének persze büdös, de neki nem, mert a szaglásából ez a szag ki van iktatva. És ettől kezdve neki nem büdös, sőt, kimondott jó. És ez benne az érdekes. Na most a szaglásban is, hogy működik ennyiféle szaglás? Hogy tud ennyi vegyszert, vegyületet megkülönböztetni az orrunk? És honnan tudja ezt ennyire pontosan? Yeah? Minden egyes szag, minden hang összefügg. Tehát a szagok molekuláktól erednek, atomok csoportjaitól erednek, az atomok csoportjai különféle módon szerveződöttek. Mert például, ha szintetikusan csinálok meg egy fokhagymaszaggot, nagyon érdekes, hogy van olyan, hogy a fokhagymaszagnak a molekuláját ismerjük, ami azt kelti. De ha megcsinálom a tükörképét, a teje semmilyen szaga nincs neki. Mert olyan nem fordul elő a természetbe, és nem is érezzük a szagát. Ilyen érdekességek vannak, egyszerűen nem érzed a szagát. Pedig ugyanaz a molekula tükörképesen, van amelyik tükörképes molekulának is van szaga, de az többnyire a természetben is előfordul, de például a fokhagyma szagot keltő rettentő büdös molekula, az nem büdös az ellenkező variációban, és a tündéri mélyen belénk kivodnak ezek az illatok. Például egy nagyon érdekes dolog az, hogy megcsinálták az amerikaiak azt a kísérletet, hogy vagy 40 ilyen kis 4 kézláb mászós korú gyereket, ilyen szopós, karonülős korban lévő gyereket beraktak egy jól fűtött szobába az anyja trikójával, amit a testén viselt egy fél napig, hogy az izzadság szaga, a saját izzadság szaga benne legyen. Ráírták mindenkinek a nevét a trikóra, még az elején, és akár hiszed, akár nem, a 40 gyerekből 40 kiszedte a saját anyjának a trikóját, sírt, kereste az anyját, aztán megtalálta az anyjának a trikóját, kivette a kupacból, és azt szagolgatva várta az anyját. És mindegyik kivette a saját anyjának a trikóját a nagy büdös izzadságszagú kupacból. Tehát ez a nagyon izgalmas. Arra gondolsz, hogy ha át nem ismerheti, megismeri. Tehát erre csináltak az amerikai pszichológusok ilyen kísérletet. Tehát a gyerekeknek még jó a szaglása, ezt akartam ezzel illusztrálni, hogy sokkal jobb, mint a felnőtteknek. Tehát nekünk már az agresszív szagvilág elvette a szaglásunkat bizonyos mértékig. Egyszerűen csak így tudjuk elviselni a világot. Tehát azt mondjuk, hogy megszokjuk a szagát. Mert például valaki ilyen büdös munkahelyen dolgozik, büdös vegyszerekkel vagy büdös dolgokkal dolgozik, egy idő ma nem büdös neki. Nem érzi a büdösét, mert az orrába az a szag kiiktatódik. Ugyanúgy, hogyha, mit tudom én, valaki tévé mellett nőtt föl, az a 15.625 hertzet nem nagyon hallja, ott van egy ilyen hallási, süketségi zóna a fülébe, az a tévének a sorfrekvenciája. Mert fütyül a tévé, baromi magas hangon fütyül, még kisgyerekkorunkban ezt halljuk, nem tudjuk, miért sír a gyerek.
Hát mert 100 watttal fütyül az a rohadt tévé. Sípol. Iszonyatos hangerve sípol ez a tévé, és ameddig meg nem süketül a fülében az a hang, addig sír a gyerek, még a szomszédból is hallja, mert sípol ez a rohadt, 100 watttal sípolám. Csak nagyon magas hangon, és aztán a végén már, amikor kiölődött a füléből, megsüketült rá, akkor már nem sír. Tehát ilyenekre nem is gondol senki, eszébe nem jut, hogy mit? Ez a csipkefül. Igen. Így van, azt is meg lehet gondolni, hogy milyen munkahelyen dolgozott. Hogyha jó fülorvos és jó audiométer van, akkor ki lehet szűrni azt, hogy milyen munkahelyen dolgozott, mert az a hangfrekvencia hiányzik a hallásából. Ha ott volt valami zaj a munkahelyén, akkor az kérje. Mondjuk a hajógyárinak annak nem sok hallása marad, mert az valami elképesztő volt, ahogy szegecselték ezeket a hajótesteket, olyan zaj volt, hogy az ember ezt el nem tudja képzelni. Befogtam a fülemet is, még nagyon hangos volt, ahogy verték a szegecselőgéppel a hajógyárba ezeket a nagy alumínium, meg mindenféle hajótesteket. Szóval hallottam ilyet, jártam ilyen helyen, ott aztán volt zaj. Tehát, ugye, mitől hallunk, mitől látunk, mitől van szaglásunk, milyen érzékünk van? Hát ez egy buvárruha. Tehát ezek az érzékelőink, ezek főképpen erre a háromdimenziós világra lettek kialakítva, és ez a háromdimenziós világ, hát ez egy nagyon másmilyen világ, mint a felsőbb dimenziók. Az tudja csak, aki egyszer már legalább elhagyta a testét, kint járt, és úgy visszament aztán a testébe, akkor már tud róla valamit, addig el sem hiszi, hogy ilyen van. Tehát ha életében mindig csak a buvárruhában volt bent, akkor nem tudja, hogy milyen a buvárruhán kívül. Sőt, fél is ettől. Amikor már kívül volt, már nem fél. Nézd meg, hogy aki már átesett ilyen halálélményen, tehát már meghalt, azt föltámasztották, az nem fél a haláltól. Hát miért? Hát tudja, hogy mi van a túloldalon. Aki még nem volt, az fél. De aki már volt, az nem fél. Tényleg, én műtős voltam évekig, és egészségügyben dolgoztam, és hát ott nekem volt alkalmam ilyen dolgokkal foglalkozni, anélkül, hogy kellett volna vele foglalkoznom, mert hát így kellett, muszáj volt, mert ugye én keltegettem föl a beteget. És hát nekem kezdte elmondani az élményeit. Az orvosnak nem mondta el, nekem elmondta, tehát én elkezdtem érdeklődni ez iránt, hogy is van ez? Biztos, hogy minden beteg bolond lenne? Vagy biztos, hogy ez a kábítószer hatására az agyában lévő kémiai reakciót miatt, mert ilyeneket magyarázni, van így? Hát, mondom, nem hiszem. Ennyire egyformát hogy a fenébe találnának ki? Mert túl komplexek voltak a történetek. Mert ha egyszerű történet, hogy lilát láttam, vagy zöldet, tehát azt még elhiszem. Na de ilyen egész hosszú történetek passzoltak egymásra, ezt már nem hiszem el. Tehát olyan nincsen, hogy mindenkinek a lelkébe ugyanaz történt. Például volt olyan, hogy Európából átutazott orvos, szkeptikus orvosnak adtak egyfajta kábítószert, mert az volt, hogy ennek a kábítószernek a hatására, ez valami bolond gomba volt, nem pejott gomba, nem másmilyen, az indiánok egy városról beszéltek, ahol ilyen szökőkút van, olyan mindenféle mondtak. Jellemzőket mondtak, de egy városról beszéltek, ami tök másképp néz ki, mint itt a városok. És erre föl egy Európából érkezett orvos, aki nem is hallott erről a történetről, az volt, hogy persze, hogy azt látja mindenki, hát azt hallotta, hogy mit kell neki látni. Ugye? És akkor ettől kezdve persze, hogy azt hallotta, vagy azt látta. Hát na értjük. Hát ez addig egészen így volt, ameddig egy Európából érkezett olyan orvos nem érkezett, akinek piszokul fogalma sem volt arról, hogy mit szoktak látni az indiánok, és azon is kipróbálták. Ugyanazt a várost mondta el, amikor megkérdezték. Ettől kezdve lett ez érdekes, ugye? Hogy? Hát ez nem tudhatja. Akkor mégis elmentek párhuzamos univerzumban a lelke ezeknek az embereknek, és láttak valamit? Miért kell ugye nekünk dimenzió lépcsőkről, meg ilyen marhaságokról tanulni? Miért kell nekem ezt tudni? Hát aznak semmi köze az én szép kis lelkecskémhez. Hát semmi köze. Dehogy nincs. Nézd meg, mi történik a kábítószerek hatására. Figyelj csak egy kicsit. Mi történik? Elkezdenek olyan dolgokat látni, ami nincs is ott. Nem csak, hogy ilyen torzan kezd látni néha, mert ilyen is van,
hanem olyan dolgokat lát, mint ez egy város, ahol egy szökőkút van a főtéren, és mit tudom én, mindegyik elmondta. Na de hol van az a város? Mert nem látom. Fizikailag ez a város nincs. Vagy mégis van fizikailag ez a város? Létezhet? Igen, a párhuzamos univerzumban létezhet. És ez benne az érdekes. Hány párhuzamos univerzum van? 16, úgy van. 16 párhuzamos univerzum van, és ezt már tudjuk, de ebből mi csak 11-et fogunk valaha is megismerni, mert a 16-ot nem érjük el. Tehát az, amit mondtam, hogy csak vagy az egyik hiperteret tudja elérni egy civilizáció, vagy csak a másikat tudja elérni. Ennek szinkronizálási, meg egyéb okai is vannak, tehát nem tud visszajönni soha többet, hogyha meg is látja, nem fogja elmesélni, mert nem tud soha többet visszatérni ebbe a párhuzamos univerzumba, ahol élt eddig, és akkor annyi ott ragad. Nagyon sok eklatás példa volt erre. Most ezek mind ilyen kitalált dolgok lennének? Én azt mondom, hogy nem. Meg kellene ezt a dolgot vizsgálni. Például vannak nagyon érdekes eltűnések. Olyan eltűnés, hogy fogja magát, és így eltűnik a szem elől. Mondjuk itt ül a Frey Józsi, és egyszer csak így elkezdene egy vibrálni, zsú, eltűnt, kész. És utána még mondjuk 2 napig halljuk, hogy a Józsi kiabál, hogy segítsetek, mert nem tudok visszajönni, hol vagyok én, de nem tudok visszajönni. Tehát ti eltüntetek, nekem átkerültem egy másik világba, most én egy réten vagyok, és halljuk a hangját, az benne az érdekes. Néha volt ilyen, hogy hallották a hangját, de nem láttak semmit. Tehát fizikai síkon nem találtak semmit, próbáltak, már bontották a falat, ástak gödröt, már mindent próbáltak, onnan hallották a hangját, akkor ástak vizet, nem volt ott semmi. Nem találtak semmit. De még a hangját egy darabig hallották. Volt, amikor csak percekig, volt, amikor még másnap is. És több ilyen eset volt, ilyen feljegyezve, hogy mit tudom, ilyen futott a Pali, ilyen, még a tornász világ, valamikor 1900 környékén már volt ez a T-modell, ilyen autó, mert a haverjai azzal mentek utána, ilyen tudod, ezzel a puttonyos, a régi fajta T-modellel, autóval, ilyen hintosszerű volt még, avval mentek utána, ez valami hentes legény volt, vagy mi, és fogadásból, hogy ő át tud futni a szomszéd városig. És akkor jó van, fogadtak, és akkor ő majd most fut. És futott is, és úgy valahol félúton egyszer csak a Pali egy nagyot kiabált, és eltűnt. És hallották még egy darabig, hogy kiabál, de nem látták sehol. Nem volt ott se gödör, se luk, nem volt ott semmi. A út volt. És semmi, eltűnt. És soha többet nem lett meg. De az összes haverjai ott voltak, és látták, és eltűnt. És ilyen több ilyen eset volt, én hallottam vagy 10-ről, tehát, hogy egyszerűen átesett a párhuzamos univerzumba valaki, és soha többet nem tudott visszajönni. Na most ez, tehát spontán is előfordulhat, ezt akarom mondani. Na most, ha kábítószer hatására kirezeg a lelke ebből az univerzumból, ez egy réteg, és a párhuzamos rétegbe átcsúszik a lelke. Vagy teljesen, vagy részben. Tehát kezdesz átlátni valahová, ahol már te nem látsz. Tessék, parancsolj. Nem tudjuk, hogy nem tűnnek el. Vannak érdekes történetek még ezzel kapcsolatban is. Ugye nézegettük azt az UFO-t. Mi vitt át azt az UFO-t a párhuzamos univerzumba? Egy nagy tárgy. Tehát ez egy, mit tudom, akkora nagy, mint ez a terem. Egy ekkora tárgy. Egy nagy repülőgép. Hogy tud átmenni ez a párhuzamos univerzumba? És át tud. Az egész át tud menni. Tessék, parancsolni. Kell hozzá egy olyan térforrás, amit a megfelelő módon manipulálnak. És át tudja vinni az egész teremnyi nagy repülőszerkezetet, és az úgy van kiszámítva, úgy van megcsinálva, hogy csak azt vigye át, más ne vigyen át magával. És át lehet vinni egy házat így? Hogyne, hát ugyanúgy. Körbevágja a teret, és azt a részét átviszi úgy, ahogy van. És akkor nem lehet vele mit kezdeni. Például voltak ilyen érdekességek, hogy
Svájcban egy gazda a kukoricaföldön, megnézték a kutatók, teljesen ilyen volt, a kukoricaföldön kiment a gazda kapálni, és kukoricaföldön egy fürdőmedencényi nagy föld darab hiányzott, vagy 2 méter mélyen a földből, kukoricával együtt, mindenestől, de ott nem ásott senki át, és ilyen volt a széle, mint egy ilyen úszómedencének, szóval abszolút ilyen körbe volt vágva, gyökerek elvágva, minden, de ott aztán gép nem ment, emberi lábnyom nem volt a közelbe, semmi a világban. De valaki elvitt onnan egy ekkora nagy földkockát, földestől, kukoricástól, minden. És akkor erre mit lehet mondani? És ezt meg tudják csinálni akár házzal is. Meg tudják csinálni, tényleg meg tudják. Körbevágja, azt elviszi az egész házadat. Mindegy, hogy emeletes ház, te azt hiszed, hogy hát az nehéz, azt nem lehet. Nem, úgy viszik el, mint hogyha ott se lett volna. Tehát nem csak mondjuk én láttam ilyen 200 méteres nagy dögöt repülni, 200 méteres láttam repülni itt a Földön. 200 méter, az nagyon nagy ám. Mint ide a kapu, vagy mit tudom, még messze, mint az egész tábor, akkora nagy dögöt. És amit mondtam, hogy 72 kilométerest is láttak a radaron. Tehát őrült nagy ilyen szerkezetek vannak, amik repülnek, hogy honnan van ennyi anyag, honnan van ennyi alapanyag hozzá, hogy csinálják, meg nem tudom. Tehát a lényeg, hogy ezek is rezgések, zengések, amelyek benne vannak a lelkünkben, és most hallgassuk meg az Ildikót is, aki